Fikció, animáció, ismeretterjesztő és dokumentumfilm. Ilyen és ehhez hasonló műfajú alkotásokkal találkozhattak az érdeklődők az idei Nemzetközi Tudományos Filmfesztiválon, amelynek az előző évekhez hasonlóan is a szolnoki Tisza mozi szolgált helyszínéül. Szolnokon 1969-ben rendeztek először filmfesztivált, 2001 óta a páratlan években tudományos, a páros években pedig képzőművészeti filmfesztivált rendeznek. A filmek nyilvánvalóan a tudományról szólnak, nagyon érdekesek, izgalmasak, hiszen két év elteltével nagyon sok új film készül, új témák vannak, új felfedezései a tudománynak, és hát ezek nyilvánvalóan megjelennek a filmben, vagy éppen a tudománytörténetről kezdünk el másképp gondolkodni, többet tudunk róla. Ezek a változások ezek természetesen tetten érhetők, mint ahogy azok is, hogy hol az egyik régióban erősebb a tudományos film, hol a másikban. Az idei évben 256 filmmel pályáztak a fesztiválra, melyek közül végül 55 került be a programba. A bejutott országok között olyanok szerepelnek, mint például Magyarország, az Egyesült Királyság, Németország vagy éppen Izrael. A filmek témáját tekintve is széles volt a választék. A vetítések során bepillantást nyerhettünk a környezetvédők mindennapjaiba, megismerkedhettünk újfajta terápiás módszerekkel, és a modern orvostudomány fejlődését is nyomon követhettük. Ez utóbbi téma jelenik meg Bérévész László, a Bennünk rejlő védelem című filmjében is. A dokumentumfilm a rákutatás eredményeit tárja fel. Kulcsár Gyula biokémikus felfedezett egy olyan dolgot, ami pofon egyszerű ötletnek tűnik, mégis teljesen új utakat nyitott meg a rákkutatásban. El tudtak különíteni azt a 16 molekulát, amelyik két a ráksejtet nagyon szeretnek. És ilyen alapon bekövetkezik egy állapot, amit tudományos műszóval apoptózisnak hívnak, ami azt jelenti, hogy végül is a ráksejt öngyilkos lesz. Annak érdekében, hogy minél több emberhez eljusson a kutatás eredménye, a rendező és a feltaláló úgynevezett roadshow keretében járják az országot. Így például eljutottak Pécsre, Miskolcra és Szegeden is jártak. A háromtagú szakmai zsűrinek idén is nehéz feladata volt, hiszen számos érdekes film közül kellett választaniuk. Nagyon nagy megtiszteltetés volt. Kicsit megijedtem először, mert jó magam ugye nem vagyok tudós, hanem televíziós vagyok 27 éve, de aztán megnyugodtam, mivel a zsűri elnöke Kis László csillagász volt, aki tudomásom szerint az MTA legifjabb tagja. Nagyon, nagyon színvonalasak voltak az alkotások, és hát bizony, amikor össze kellett állítani a fesztivál versenyprogramját, ami ugye egy időkeret, tehát azt nem lehet túllépni, akkor vérzett a szívünk mind a három zsűri tagnak olykor egy-egy alkotásért. Az elmúlt évekhez hasonlóan a szakmai mellett diákzsűri is értékelte az alkotásokat. Ez évben a Szegedi Tudományegyetem, valamint a Színház és Filmművészeti Egyetem diákai alkották a csapatot. Elnökük Galambos Renáta, szegedi kommunikáció mesterszakos hallgató volt. Ez a második év. Először az első évben ugye tavaly a Képzőművészeti Filmfesztiválon csak nézőként jöttem, most viszont a zsűri tagjaként is itt lehetek, úgyhogy most kicsit más szemmel kell néznem a filmeket. Nagyon jó filmek érkeztek be. Az egyik, amelyiket kiemelnék, a Természetfilm Magyar Találmány. Az egy nagyon izgalmas film volt, és volt több olyan film, aminek nagyon érdekes volt a témája, a megvalósítás kevésbé volt, amelyiknek a megvalósítása tetszett, és kevésbé a téma, szóval változó, hogy melyik film az, amelyik tényleg jó volt. Dobány Péter, a Színház és Filmművészeti Egyetem hallgatója, először vett részt a filmfesztiválon. Személy szerint nagyon kíváncsi voltam, remélem, még sosem voltam kifejezetten tudományos filmfesztiválon, és nem is tudtam, hogy ez itt van Szolnokon, úgyhogy volt ez a lehetőség, így örültünk neki, és úgy gondoltuk, hogy mindenképpen meg kell ragadnunk a lehetőséget. Komplexusos anyákról szóló dokumentumfilm volt a kedvencem azért, mert én személy szerint nagyon szeretem a narráció nélküli pusztán képi, puritán dokumentumfilmeket, és úgy gondolom, hogy ez a forma, ezt a témát nagyon mélyen ragadta meg, és nagyon összhangban volt a forma, és a mondani való, és a téma. Meglepő, de szerintem nagyon gyorsan döntöttünk, és nagyon jól egyezett is a véleményünk, nagyon kompromisszumkészek voltunk, úgyhogy viszonylag gyorsan eldöntöttük, hogy melyik az a négy film, amelyiket mi kiemelnénk. A Nemzetközi Tudományos Filmfesztivál fődíját Novák Tamás Globál Menü című dokumentumfilmje nyerte el,
Ezt a filmet a diák zsűri is díjazta. A csaknem egy órás alkotás társadalmunk táplálkozási szokásait mutatja be, illetve rávilágít arra, hogy a tömeggyártás következtében a fogyasztók és a táplálék eredeti forrása milyen távol kerülhetnek el egymástól. Alapvetően a Leves hazudik című könyv az volt, ami inspirált minket. Kíváncsiak voltunk, hogy mi az, ami belekerül a tányérunkba. Kíváncsiak voltunk, hogy merre megy a globális élelmiszeripar és a mezőgazdaság. Hogy ezen az úton indultunk el, és sok kanyar tettünk meg, és magunk is nagyon sok érdekes és újdonsággal találkoztunk. Nagyon nagy öröm, hogy megkaptuk az első helyet, vagy hát így díjazták a filmet, és az meg egy külön nagyon nagy öröm volt, hogy a diák zsűri is hasonlóan látta ezeket. 2015-öt az UNESCO a Fény nemzetközi évének nyilvánította. A szervezők ezért úgy állították össze a programot, hogy az kapcsolódjon a legfiatalabb művészethez. Az idei filmfesztiválon azonban nem csak erről a művészeti ágról emlékeztünk meg, hanem a filmművészetről is, hiszen az idén ünnepelte születésének 120. évfordulóját.